Rovatunk támogatója, a műköröm alapanyagok gyártója, a Perfect Nails. A kisbaba érkezése sokak életében új fejezetet nyit, és gyakran a jövő újragondolását is magával hozza. De vajon miért lehet jó döntés ilyenkor új szakmát tanulni? Erről beszélgetünk most. A kismamák gyakran éreznek akár bűntudatot, amikor egy pici időt szakítanak magukra. Hogyan lehet ezt szerinted átkeretezni? Kismamaként érdemes egy olyan szakmát keresni, vagy olyan tanfolyamra menni, ahol a saját érdeklődésüknek megfelelően mint egy visszatérnek a régi énjükhöz, vagy hogyha nem visszatérésként tekintenek, hanem inkább egy új lehetőséget választanak, hogy a gyerek és a család mellett önmagukkal, az én idővel is tudjanak foglalkozni egy kicsit. Jól érzem, hogy egy tanfolyam az nem csak tudást tud adni egy kismamának, hanem tulajdonképpen igazolt én időt is. Ez így van, önbizalmat is tud adni neki, kreativitás fejlődését, illetve egy olyan támogató közeget, ahova egy kicsit vissza tud vonulni, ki tud lépni az eddig megszokott hétköznapjaiból, és egy újfajta jövő felé mutató utat tud találni. Ha egy édesanyja elkezd mondjuk egy új szakmát tanulni, akkor tulajdonképpen ezáltal egy picit ki is lép az anyai szerepből, igaz? Igen, kilépni az anyaszerepből, kilépni a komfortzónából, ez manapság olyan divatos mondás, de ez így is van. Szüksége van az anyáknak arra, hogy valami új felé el tudjanak mozdulni, önmagukat másként tudják megélni, egy másfajta sikerben legyen részük. Rovatunk támogatója, a műköröm alapanyagok gyártója, a Perfect Nails.